jutni Párizsba. Portugál Temizson már üres, pedig még van egy fél idő ebből a mérkőzésből. Marad a kapuban Capdeville, aki 7 labdát fogott 37%-on. Az első fél időben a védekezi a kettest a portugáloknál. Capdeville megvédi az Itzert. Martins. Portela. Szép. Mind a két oldalon nagyon szépen láttuk, hogy a kapusok fölkínálták a rövidebb oldalt, és szépen visszavédtek. Itt Capdeville, itt pedig Bentecaia. Tényleg ugyanúgy. 7 védése volt a második félidőben ellenünk Bentecaia. Ráadásul kicsit ezzel a visszafogott álmoskás tempójukkal, meg elég sok hibájukkal az első félidőben, mintha altatnának is egy kicsit a portugálok. Nazarének egy légi átadás, szép védés megint. Bentecaia. Tényleg, ha valakiket lehet dicsérni, akkor ezek a kapusok a tunéziai csapatban, mert ők az egy-két bravúr bemutatnak. Igen, és ugye itt is látszik, hogy a portugál vagy a tunéziai védőfal az gyakorlatilag nincs, mert a portugálok azt csinálnak, amit akarnak. Salvador tempózza ki, de ezt is védi Bentecaia. Martins. Nazaré megtartja, kilépi, kihagyja. Meglehetősen dekoncentráltá váltak a portugál befejezések. Igen, ugye a mérkőzés, amiről az előbb, amire utaltál, hogy a legeredményesebb játékos egyelőre. Szép spárga volt Bentecaia-tól, ez pedig még szebb. Capdeville megint. Megvan a labda is. Salvador, 4-2-ben jönnek a portugálok. Salvador kapufára. De hányzik átlövő, és ott maradt a 6-os vonalán. A harmadik gólja is megvan. Nazaré. Bentecaia ismét. Heidi. Szép elkapás. És a Cundercs beli. nem is emlékszem hasonlóra. Márquez véd. Portela robog. És kihagy egy Zitzert. Így láthatatlan, ez az utolsó 12 perc azért nem a kézilabda csúcs minőségű magas iskolája lesz. Igen, nem lesz oktatófilm. Tegnap Spanyolországban, Granollers-ben eltiltott játékosait visszakapva és kiegészülve velük elég jelentősen megnehezítette a brazil dolgát, sőt majdnem nyert is, szinte végigvezetve Bahrein. Martín Costa, Ruiz Silva most a jobb szélre készít elő, Portela kihagyja. Marev, Márquez. Óriási védés, Branquinho úszott meg, és nem tud gólt lőni ő sem. Hihetetlen. Hova süllyedt le a portugál játék. Igen, ugye ők is belekeveredtek abba, hogy belealudtak a sok-sok túlgondolás vagy gondolkodásba, és ez lett a vége. Időt is kér Paulo Pereira. Hát egy talány igazából ezen a tornán a tunéziai csapat. Borgest fogják meg. Cavalcanti. Kipattanó Salvador. 34-27, pontosan annyi az eredmény, mint Franciaországban volt az előző olimpiai selejtező tornán a két csapat meccsének végeredménye. Most azért valószínűleg nem ez lesz a vége, mert még van két percnél is több. Egyedül talán a tunéziai válogatott kapusa nőtt föl a feladathoz.